Itt vagyunk a mosodában, és a mosodában a kosár, a mosókosár ki van láncolva, így, hogy ne tud elvinni messzire. Nagyon jó, nagyon jó. És itt találtunk egy, it's okay, thank you. És itt találtunk egy, itt az öreggel nagyon jól elbeszélgettünk, mert nem vette be az ő pénzét a gép, hogy felváltsa, és én aztán cseréltem vele egy bankjegyet, az enyémet bevett, és tök jó dolgokat mondott, egy-két tippet, mert ő idevalósi, itt született, hogy hova menjünk, úgyhogy azokat az úti pontokat, az úti célokat be is ütöttem el és mentettem, úgyhogy azokból biztos fogunk megnézni. Hát mára egy kis nyugis napot terveztünk. Először felmegyünk a sziget legmagasabb pontjára, ott van egy ilyen adótorony, egy kis kilátó, az odavezető út is állítólag nagyon szép, illetve nagyon szép kilátás van onnan fentről. Azután pedig lemegyünk, megnézzük azt a két strandot, amit a mosodába az öreg haverunk ajánlott, aki itt lakik. Azokat akarjuk megnézni, ennyi ötlet. Le is van zárva itt az útnak a fele. Ez több mint valószínűleg nem rég borulhatott ide. Egy szerencsé, hogy éppen nem járt erre senki. Megérkeztünk a sziget legmagasabb pontjára. Hát itt van egy adótorony is egyébként ott, meg volt itt régen egy ilyen kilátó komplexum. Szóval ez a sziget legmagasabb pontja, 881 méteren vagyunk, pazar a kilátás innen tényleg a távoli szigeteket, a nyílt óceánt, itt mindent lehet már látni. Régen egy üdülő komplexum is volt itt, ami látogatható volt, de most már ez teljesen kihalt és teljesen le van zárva. Közben a majom el akarja lopni a táskánkat. Ott van mi? A kis bűnös. De lehet a mukósisakot is leveszi majd. Azt is hozzuk el. Mi van, te lopós? Hozzád beszélek. Nézd ide! Ha nem veszem észre, a táskából majdnem... Ez pedig az egyik kilátópont, ahol ki lehet ülni. Van itt egy kis asztalka, meg szék, és innen van egy ilyen nem gyenge kilátás. Gyönyörű. Az egész sziget látszik tulajdonképpen. Érezhetően hűvösebb van, 4-5 fokkal biztos, hogy hűvösebb van itt. Nincsen nálam semmi. Szóval a majom fél a dróntól, valószínűleg a hangjától, hogy kipróbáltam, hogyha számol adok ilyen hangot, akkor is féle, és fél, figyeljétek. És akkor elkezd menekülni. Szóval azért az embernek még több esze van, mint a majomnak, úgyhogy nem vagyunk még veszélyben. A strandokról. A Langkawi majdnem minden strand hibátlan. Tehát ez az igazi fehér homok, kókuszpálmák a parton, óceán, tiszta óceán, viszonylag tiszta óceán, és szinte mindegyik hibátlan. Viszont sajnos van egy tendencia, ami szétcseszi ezt az egészet, az, hogy a nagy szállodaláncok megveszik a közvetlen vízparti területeket, felépítik a szállodát, és teljesen kisajátítják a partját. Szóval még egy hátizsákkal sem mehetsz le, nem viheted le a törölközőt, nem mehetsz oda a partra. Elég gusztustalan, mert a tenger, a part, a napfény, az mindenkié. Legalábbis szerintem annak kellene, hogy legyen. És szerintem ezzel a sziget egyébként tökön szúrja magát. Egyrészt azért, mert oké, hogy így ide jön egy gazdag turista réteg. A gazdag az nem feltétlenül jelenti az intelligens, nagyon nem. Ide jönnek egy vagyonért mondjuk egy hétre. Az egész héten ott fog dögleni a szállodának a rezortjában, all inclusive-ban, tehát az nem fog kimenni egy étterembe, nem fog meginni egy sört egy másik parton, mert a másik partra már ő sem mehet oda, nem fog elmenni fakultatív programra, nem fog elmenni hajókázni, nem fog elmenni a szigeten sehová, tehát ez a szigetnek biztos, hogy nem jó, mert így a nem kevés kifizetett lóvé, az kizárólag a szállodánál csapódik le, tehát ebből a helyiek semmit nem kapnak majd meg. Szerintem egy hatalmas öngól, ráadásul, hogyha megnézitek
Google-ön az értékeléseket a szigetről, vagy a sziget strandjairól. A legfrissebb, legutolsó értékelések zöme a lehető legrosszabb értékelés, kifejezetten kitérve erre a problémára, és nagyon sokan írják, hogy aki ide akar jönni emiatt, az kétszer gondolja meg, vagy aki egyáltalán Malajziába akar jönni, és kétszer gondolja meg. Ahová most megyünk, az is egy ilyen hasonló strand, de már itt jött az ember az előbb, és mondta, hogy hát itt a parton, de a víz mellett lehet sétálni, de hogy már feljebb nem lehet menni. Hát ezt a hülyeséget, hát na mindegy, szóval ez a part is egy ilyesmi strand. Lehet sétálni, meg talán oda a pálmákhoz be lehet ülni, viszont ez is egy nagyon szép strand, egy gyönyörű hely. Hogyha mindent összevetek, akkor talán mondhatom, hogy ez a legjobb, legszebb beach, ahol idáig voltunk az egész dél-ázsiai túrán. Az óceán is nagyon jó, 28-29 fokos. Meleg van egyébként, és a nap brutális attól. Egy ezen a szélességi körön, ilyen közel az egyenlítőhöz, már majdnem merőlegesen süt a nap. De amit kint hagynak a napon, az szét is égeti. Ezt nehéz überelni, főleg azért sem, mert kevesen vannak, hál' Istennek. Tehát itt például itt a 200-300 méteres körzeten belül senki nincsen. Zseniális. Tehát itt vagyunk a pálmafa alatt, és akkor ide jön az őr, és azt mondja, hogy az private, 5 métert, vagyis körülbelül ide húzzam le. Szóval onnan 5 métert lejjebb kell költözzünk, és jön a következő, akit elhajt a francba, és akkor ő is mutatja, hogy hova teheti le. Szóval átköltöztünk a legalitásba, onnan oda. Vagy akkor mondja azt, hogy mivel ott van egy csomó ilyen napágy, meg ilyenek, hogy kihúzza ide a napágyakat, azt mondja, hogy 1000 forint vagy 2000 forint, kapsz egy napágyat, meg esetleg egy napernyőt, és akkor mindenki boldog lenne. Ezzel szemben most kapnak egy szar értékelést mindenkitől, ami nem ért. Na mindegy, tovább is megyünk, mert még mára be van tervezve egy másik strand is, amit az öreg mondott még a mosodában, a helyi, hogy még azt meg akarjuk ma nézni. Megérkeztünk a másik beachre, hát illetve ez egy ilyen park is. Nézzétek ott a majmot. Szóval megy motorról motorra, és megpróbálja összeszedni, amit talál. Ott például egy kis vizet talált most, mint a mágnes szemű vasasok Borsodban, úgy mennek motorról motorra. Így iszik. Szedi szét a tacskó. Szétszedi, teljesen kipakol belőle mindent. Ez durva azért. Mit csinálsz ott? Fog övülni a gazdája. Például egy nyalókát talált most. Hülyéje. És akkor így megy motorról motorra. Itt van pár darab. És akik itt hagynak bármit, azt szedi szét. Ha mondjuk nekik rendesen szétszedi a cuccot. Mindent szétszed. Itt a beachra vezető út, egy ilyen kis ösvényen vezet, ez meg van csinálva, de ez legalább public beach, tehát ide lehet jönni szabadon. Kíváncsi leszek, hogy milyen lesz a partja, de maga így az ide vezető út az nagyon hangulatos. Hello! Szóval itt már többen vannak, az igaz, nincsenek kókuszpálmák a parton, viszont a víz az itt gyönyörű. Ezek a színek, ez az igazi trópusi türkisz színek, a kéknek, a zöldnek az árnyalatai, és itt sokkal tisztább is egyébként a víz, ahogy majd fogjátok látni fentről.
Úgyhogy Langkawi strandok szempontjából az eddigi legjobb, ez már biztos. The boba kicap. It's traditional Malaysian. Yeah. Itt a parton ide jöttünk, mert láttuk, hogy itt főznek. Azt hittük, hogy ők adnak el, tehát lehet vásárolni tőlük kaját, és nem. Kaptunk tőlük ingyen mindenfélét, halat, spagettit, mindent, és teljesen ingyen, tehát nem akartak elfogadni tőlünk semmit. Annyira kedves emberek, és annyira jó szívűek, hogy ilyen már nem nagyon van. Ugye ezt muszáj volt megörökítsem ők, azok is hoznak mindent, és semmit nem várnak el érte, semmit. Tehát hol van ilyen már? Hol? Sehol. And I'm just telling to our friends that you are all very kind people. Thank you very much. Langkawin olyan túl sok kulturális program nincsen. Igazából két olyan dolog van, amit érdemes megnézni. Az egyik, ez a Maha Tower. Ez egy ilyen érdekes, az Eiffel torony aljához hasonlít az alja, de muszlim jegyeket is hordoz magában, egy ilyen 102 méter magas torony. Ez így néz ki, föl lehet menni a tetejére. Igazából nem köthető hozzá semmilyen történet, semmilyen esemény, semmilyen történelmi dolog. Ezt csak úgy megépítették, azt hiszem 10-valahány évvel ezelőtt, mint kilátóüzemel. Közvetlenül itt a tengerparton vagyunk, illetve a fő kikötőjétől körülbelül egy olyan 1 kilométerre. Hát a másik, hát nevezzük attrakciónak, igazából az se egy nagy attrakció, csak mint érdekesség, az a nagy sasmadár, ami a fő kikötőnél van, és a tengerre néz. Oda megyünk most, megnézzük, de maga az idevezető út is tök jól meg van csinálva, nagyon kis cuki, ilyen kis benső tó van, ilyen kis hidacskák, majmok, itt van éppen az is most valamit szerzett magának. Mit szereztél? Fáj a hátsó lába, szóval nagyon kis hangulatos kis városrész van tulajdonképpen ide csinálva. A külső részén van ez a nagy sasmadár, mint egy városkapu. Az ideérkező hajók már messziről látják, és a fő kikötő az itt van, tőle balra egy fél kilométerre körülbelül. Tehát ez mint a kapuja a szigetnek tulajdonképpen. Egy elég impozáns darab, ez a sziget egyik jelképe. 20 méter a szánytesz távolsága, és 12 méter magas. Ez jó messziről látszik a tengerről. Egyébként maga a Langkawi szónak a jelentése az vöröses sas. És már reggel is van, indulunk erre a hajóstúrára. A fehér hajó, a white one, az lesz a miénk. Na, meg is érkeztünk, ez Pulau Berak Basak nevű kis apró kis sziget. Ez pedig itt, végig, ahonnan jövünk, egy ilyen ponton, kis hidacska, ponton móló. Mondhatnám beszállás szimulátornak is. Akinek a vallása vagy a hite nem engedi, hogy alkoholt igyon, kipróbálhatja, hogy milyen van. Szóval ez a Pulau Berak Basak sziget, ez egy lakatlan védett kis sziget, Langkawi déli részén, és a neve malájul azt jelenti, hogy nedves rizssziget. Hát a legenda szerint azért hívják így, mert réges-régen egy hajó rizsszállítmánnyal futott itt az átonyra, és a rizs a tengerbe ömlött, de nem süllyedt el, hanem nedves rizsként a felszínen maradt.
A helyiek szerint ez szent hely, ahol a tenger megáldotta a szigetet. Van itt egy első része, ez a beach, ez a tengerpart. Hát nem rossz, hát látunk már szebbet, hiányoznak innen a kókuszpálmák, de ez igazából csak hajók jönnek ide és hozzák a turistákat, mint hogy mi is ide jöttünk. A tenger az egészen szép, tehát itt már a türkiszkék színek vannak. A partja is jó, homokos, fehér homok, de nagyjából és egészében ennyi. A part mögött pedig hátul dzsungel. A következő programunk az ilyen, hát sirályetetés. Nem fogunk kiszállni a hajóból, ez csak annyi, hogy tolnak egy kis kaját a sirályoknak, és akkor jönnek. Egy jó pofa program lenne ez, csak ez számunkra már nem egy akkora dolog. Meg is érkeztünk a következő állomásra, ez a Dayang Bunting tó lesz. Ez egy természetvédelmi övezet. A terhes nő tavaként is emlegetik, azért mert itt a környező dombok egy terhes nőnek a sziluettjét mutatják. Ennek az az érdekessége ennek a tónak, hogy ez egy édesvízi tó. Ez egy pár száz méterre van a tengertől, és ennek ellenére teljesen édes a vize. Meg is érkeztünk a tópartra. Egy nagyon érdekes kis belső tó, ez egy karszt tó egyébként, és itt így horgásznak. Egyébként ezek ilyen harcsák. Újabb attrakcióhoz érkeztünk, ez az Underwater World Langkawi. Hát ez ilyen tenger alatti akváriumok, tenger alatti világ van itt tulajdonképpen megcsinálva. Hát menjünk akkor B. Hát itt egyelőre akvárium van, akvárium hátán. Rögtön egy érdekesség, ilyet meg én sem láttam. Ez fejjel lefelé medúza, ez az upside down medúza. És hát mindenki ismer, ott van a sok kis Nemo, a kis bohóchal, Muréna, róka arcú nyuszihal, pukfancshal, itt egy szirti cápa, ez egy nagyon cukiság, ez egy tehénhal, az is kijön a vízből. Ezek pedig fókák, dél-amerikai fókák. És itt pedig van egy kis sarköri rész, pingvinek vannak bent. Ez ugyanaz a szín, csak belülről lehet őket megnézni. A buborékban, mondjuk azt, és akkor itt húznak el a fejünk fölött. Na, lejöttünk a kikötőbe egy kicsit hajózni, hajókat nézni, tudjátok, az a szívünk csücsön, hát csak egy vitorlás csatorna vagyunk. Hát érdekes, hogy itt, Dél-Ázsiában nem nagyon vannak európai márkák, illetve azok a márkák, amiket Európában megszoktunk, itt nem nagyon vannak. Tehát az egyetlen egy Baváriát és egy-két Benettaut láttam, de egyébként az ilyen custom made hajókban rengeteg van, illetve olyan
hajók, amiket nem is ismerünk. Valószínű, hogy ilyen dél-ázsiai gyártásúak lehetnek, és ami feltűnő, hogy nagyon öreg a hajópark. Tehát ezek a hajók, amik itt vannak, ezeknek az átlag életkora az hát ilyen 20-30 év, inkább azt mondanám, vagy még annál öregebbek is, és teljesen ilyen egyedi kialakításúak. Ez a hajó, ez például Los Angelesből jött. Hát ezen van minden. Jézuskától a géppuskáig, az égvilágon minden. Látszik, hogy már sok minden megélt. Na hát közben találtam egy hajót. Ők oroszok, ő a kapitány, és ők, ez egy In Russia, around Europe, cross Atlantic. Aha, ezzel egy 18. századi hajónak a replikája ez, és rendesen ők vitorlával jöttek végig ezzel a hajóval. Hihetetlen, tehát maga az ember is egy nagyon szimpatikus csávó, tehát ez egy hatalmas meglepetés egyébként nekem. Ők oroszok, de nagyon jó fejek. És ők végig hajózzák így az óceánt ezzel a 18. századi replika hajóval. Na, a kapitány Szergejnek hívják, és beengedett ide, megmutatta, hogy milyen helyeken járt, és az óceán teljesen körbejárt, ők nagyon-nagyon jó srácok, és megmutatja a naplóját, amit vezet. Tehát ő egy igazi hajós. Ő egy igazi világjáró hajós, és a másik... Before trip. És ez volt a régi hajójuk, Our trip. és mutatja, hogy From hol jártak. Volga to Körbe. Tasmania. Just around the world. 15 years ago. 15 éve ő írta ezt a könyvet, és erről az útjukról szól, amit ezzel a régi, which century is it? 10th century, about 10th century. Like very similar, like Viking. Slavic and the Viking are very similar. Ez egy 10. századi hajó volt, és azzal járták körbe az óceánt, le a kalappal. Djibouti. No, Africa. Around Africa. Circumnavigation, maybe. Yeah. Maybe we will back to Russia. We will see. You are living in the ocean. Azt mondja, hogy mivel ez tradicionális hajó, korának megfelelő állapotban van, a korának megfelelő anyagokkal dolgoznak, és hogy nincsen semmi elektronika, nincsen, és minden kézzel csinálják, tehát nincsen csörlő, nincsen semmi. Ha valaki akkor hajós és vitorlás, akkor ők azok. Nagyon nagy élmény volt egy ilyen régi hajóba belülről is bemenni, nagyon érdekes az egész. Ilyet se láttunk még itt, fókák a kikötőben. Sajnálatos módon vissza kellett, hogy jöjjek a kikötőbe, visszamenni a Szergejék hajójára, a régi hajóra, a fahajóra, a favitorlásra, tudjátok, mert hát ott maradt a napszemüvegem. És írt nekem a Szergej, hogy hát mindenképpen vissza kell, hogy menjek a hajóra, de ha már visszamegyek a hajóra, hát üres kézzel nem megyek, még van itt nálam egy kis fasza, fűszeres rum, úgyhogy hát mondtam neki, hogy oké, de hát akkor mindenképpen erre a nagy ijedelemre azért kocincsunk már valamit. Hey! De ez egy igazi hajós bögre. Na zdravie! Good time! Na zdravie! Guys! Na és mit kapunk még tőle? Palacba kell beletenni, le lehet úsztatni a tengeren, hogy valaki megtalálja. Nagyon jó pofa dolog. És Szergejtől kapok egy dedikált példányt a könyvéből. Ez biztos, hogy főhelyen lesz a hajó, mert ő tényleg egy világ óceánjait bejárt kapitány, aki ezzel a fahajóval járja a világot. Szóval ez minden tisztelet. Tehát ha valami, akkor ez teljesítmény. Mondta nekem amúgy Szergej, hogy ha akarok, akkor csatlakozhatok hozzájuk, mert most elindulnak nyugatra, Afrika felé, az Indiai óceánon. Mondtam, hogy hát most nem. De amúgy, hogyha mondjuk Bali felé mentek volna, és fel lehetett volna hozzájuk szállni, simán odaadtunk volna egész Kuala Lumpurt azért, hogy ezzel a hajóval átmehessünk velük mondjuk Balira. Az biztos, hogy egy hatalmas kaland lett volna, de hát így most a Afrika felé most nem. Találtunk egy faszahelyet ismét, ez egy ilyen naplementés, kikötős hely, és van csapolcsör, úgyhogy akkor ha már van csapolcsör, akkor iszunk egy Guinness-t és egy hely nekem.
kikötő, hajók, tehát hajós embernek ugye hajók, és a nap az ott megy le a két szigetcsoport között bele az óceánba. Tehát ez mintha meg lenne tervezve, mértani pontossággal, tehát hogyha egy héttel korábban jövünk, vagy egy héttel később jövünk, vagy nem ebben a kikötőben vagyunk, akkor már nem ott megy le. Ezt ugye a videó nem adja át, de milliméterre, mértani pontossággal ott bukik bele a két szigetcsoport között az óceánba, és a két szigetcsoport közötti távolság is akkora, mint a napnak az átmérője innen. Ez így nem biztos, hogy érthető, amit így elmondtam, de ilyet nem lehet tervezni sem. Meg is jött. Egy dolog volt még itt, amit mindenféleképpen meg akartam nézni Langkavin, ez pedig a hosszú hullámtörő. Ez egy több kilométer hosszú hullámtörő, amit megépítettek befelé a tengerbe. Egy része ilyen aszfaltos, mint amin most megyünk, illetve nem aszfalt, hanem beton, utána pedig elméletileg fa. Nem is biztos, hogy tovább lehet menni. Hát itt a semmi közepén ez a fa, itt a beton nyúlványban benne, nem tudom, hogy kerül ide. Viszont ennek a nyúlványnak, a karaj kisebb részének itt van vége. Tehát itt nem tudok tovább menni. Na ez pedig a másik oldal, a hullámtörő karéj másik vége. Hát ez egy picit ilyen lerobbant állapotban van. Így néz ki. De hát ott végül is végig lehet menni. Nem kérdés, hogy végig is megyünk. Hát ez a másik karéj, ez igazából ugyanolyan nyúlvány, mint a másik oldalon volt, csak itt lenne még egy másik, valószínűleg egy régebbi fa rámpa is, ami egészen ami egészen megy egy 5 kilométert vissza arra a részre, ahol legelőször voltunk. Csak hát ez ilyen állapotban van. Hát ez életveszély, tehát ezt biztos, hogy már én sem vállalom be. Úgyhogy sajnos, hogy ezen a hosszú hullámtörőn ezen most már nem lehet végigmenni. És ezzel a kis kalanddal véget is ért a Langkawi epizódunk. Holnap megyünk át a fővárosba, Kuala Lumpurba. Gondolkodtunk rajta, hogy vonattal menjünk-e esetleg, úgy, hogy ugye a szigetről hajóval a szárazföldön, és akkor a szárazföldön már vonattal Kuala Lumpurig, mert biztos nagy kaland lenne ott a dzsungelen keresztül, de ez egy ilyen 5-600 km, és nem tudom, nem ismerem, hogy a maláj vonatok innen mennyire állnak meg a kisebb helyeken, és nem nagyon akartunk ilyen 8-10 órát utazni, és a repülőjegy is 10 000 forint közvetlenül innen Langkawiról, úgyhogy inkább maradtunk a repülőnél. Tetszett Langkawi, nagyon szépek a strandjai, talán az eddigi ázsiai túránk legszebb partjai vannak itt. Igazából nem is nagyon van olyan partszakasz, ami ne lenne majdnem hibátlan, ugye láttátok a felvételeket, nem nagyon lehet belekötni. A víz sokkal tisztább, mint Tájföldön volt, bár nem az igazán kristálytiszta óceán és tenger van itt, amire az ember gondolna, de bízom benne, hogyha nem is Balin, de talán Gilin megtaláljuk majd azokat a strandokat, amikbe tényleg minden hegyben megvan. Az emberek nagyon kedvesek, tényleg itt még emberek vannak, láttátok, a saját ételükből megkínálnak, tényleg a turistákkal és az idegenekkel nagyon kedvesen bánnak, úgyhogy le a kalappal nem nagyon éreztük sehol, hogy le akarnának húzni minket. Talán itt voltak eddig a legbarátságosabbak az eddigi túránk során. Igazából a szigeten mindamellett, hogy nagyon jó strandjai vannak, és tényleg akár egész nap lehet dögleni a parton és úszkálni a tengerben, amellett program lehetőség is van. Tehát sokkal fejlettebb. Eddig Malajzia, jó, eddig csak Langkawin van összehasonlítási alapunk, de eddig Malajzia úgy tűnik, hogy sokkal fejlettebb, mint mondjuk Tájföld vagy Vietnám volt. Tehát itt már megvannak azok a resortok, azok a
program lehetőségek, a különböző szórakoztató központok. Igaz, hogy az árban is már egy kicsit húzósabb, már majdnem európai színvonal, viszont tényleg van mit csinálni, és ha az ember nem csak a tengerparton akarja süttetni a hasát, akkor tényleg egy tartalmas programokat lehet találni a mangrove dzsungeltúrákon keresztül, az akvárium, a különböző nemzeti parkok, állatkert, tehát tényleg van mit csinálni. Ugye mi 2 hetet voltunk itt, nekünk ez így itt elég volt, de simán el tudom képzelni, hogy akár egy hónapra vagy több hónapra is ide jön az ember, hogyha pihenni akar. Egyelőre Maláziáról nagyon jó a véleményünk. Hát leszámítva azt a kis apró dolgot, hogy ugye itt a partokat kisajátítják a szállodaláncok, stb., amiről beszéltem nektek korábban, de összességében az összkép az jó Langkawiról. Meglátjuk, milyen lesz a főváros.